Figyeljetek, mitattok a torsotok, mitattok a torsotok, jól tegyük a torsotok. Azt, hogy nem visz minket, tessék. Igen, köszönjük, viszlát. Hagyjad, hagyjuk, ne kezdjünk turistet még csinálni, mert Jó, megbaszom. Ropizza mész, oda, szévasz. A fegyverom magátok rajta, halló! Sziasztok, Ja, fegyver! Tedd fel, tegyed fel! Lőlek, lőlek! Te is! Garde kiki garde malam sarme tu